De. Figyelj! Ne neves! Nézzél, itt zöld! Lesz! Itt rakd a kezeidet, így. Mojito lime. Citrom. Étkezési zöld citrom, savanyúság, keserű íz. Zöldség. Citrom. Étkezési gyümölcs. C-vitamin. Lime. Neki mutasd meg. Zöldség. Zöld citrom. Étkezés. Gyümölcsé. Nem érök csak a kattya. Savanyú. Savanyú. Ragályra is. Gyümölcsé. Bőrevő. Rágás. Azon limehéj. Gyümölcshús. Azt már mondtam. Gyümölcsből. Gyümölcshéj. Narancsbőr. Vagy miért nem narancsbőr? Valamilyen hús. Lime-ös. Hús valami. Igen. Hús nélküli. Vegetáriánus. Ebből hogy kell kifejezni? Ez vegetáriánus. Hát az mi volt már zöldem, hát most mi voltál hozzá? Nem is szabad ilyeneket használni, mint zárunk Nem ott voltunk, aki ott voltunk. Ja, akkor én volt. Nem szabad ilyeneket használni. Milyeneket? Segédeszköz. Nem segédeszköz volt. Nem. Megnyertél. Segédeszköz, hogy ezt nem szabad használni. Megmondtam, De hogy kizárjuk őket, nem?